A hírmozaikot látják, jó estét kívánok, köszöntöm Önöket, először nézzük főbb híreinket röviden. Tisztelet az elődöknek! Az 1927-ben alapított Várpalotai Bányás Sportkör volt az idei értéktárnap középpontjában. Vursli, idén a sportcsarnoknál majálisozott a város. Dal, teltház előtt zajlott az 56. Nej Dávid kórus hangverseny. Túri gála, tehetséges fiatalok léptek a közönség elé. A munka világa, állásbőrzét tartott a Veszprém megyei kormányhivatal. Városrendezés, tervek és pályázatok a város szépítéséért. Az ország sorsát érintő kérdések. A 2017-es nemzeti konzultáció kapcsán tartott sajtótájékoztatót dr. Kontrát Károly, a belügyminisztérium parlamenti államtitkára, a térség országgyűlési képviselője, és Campanari Talabér Márta, Várpalota polgármestere. Városháza. Bognárné Móroc Viktória kapott bizalmat további 5 évre az összevont óvoda és bölcsöde vezetésére, de Pócsik József és Koncz Anna Mária intézményvezetői kinevezését is támogatja a képviselőtestület. Alapításának 90. évfordulóját ünnepli a Várpalotai Bányás Sportkör. Erre emlékeztek meg a múlt szombaton rendezett értéktárnapon. A Gágyula városi sportcsarnokban zajló eseményen Várpalota egykori és jelenlegi sportéletének szinte minden ága megmutatkozott. A számos bemutató és gálamérkőzés mellett az érdeklődők a bányász egykori kiválóságai előtt tisztelgő sporterekkel kiállítást is megtekintették a sportcsarnok aulájában. A rendezvény ünnepélyes megnyitóján a Palota Sport Kft. Ügyvezetője Szoboszlai István egy emlékplakettet is átvett, amely azt szimbolizálja, hogy a VBSK is részévé vált a települési értéktárnak. Az idén szépkorúvá vált Várpalotai Bányás Sportkörről szólt a 4. alkalommal megrendezett értéktárnap. Ehhez igazodva az ünnepélyes megnyitó a bányász himnusz dallamaival kezdődött, melyet a Várpalotai Bányász fúvózenekar és a Várpalotai Bányász kórus közös előadásában hallgathattak meg a résztvevők. A 90 éves sportkör egykori és jelenlegi sportolóit is magába foglaló ünneplőket Galambos Szilvia önkormányzati képviselő, a Várpalotai Értéktárbizottság elnöke köszöntötte. Elmondta, ezúttal a település egyik büszkesége az idén 90 éves Várpalotai Bányás Sportkör került a nap középpontjába, hogy így módon is tisztelegjenek ezen egyedülálló közösség sikerei előtt. Az ünnepi alkalomból a bányász egykori kiválóságai előtt tisztelgő sporterekkel kiállítást is létrehoztak a szervezők. Az elmúlt 90 évet felölelő relikviákból álló tárlat Pintér Anikó, Szoboszlai István, Lancman Balázs, különböző civil egyesületek, illetve a sportkör egyköri vezetőinek közös összefogásából valósult meg. Igyekeztünk mindenre fókuszálni, tehát megjelenjen a múlt, megjelenjen a jelen. A jövőt azt ugye még nem tudjuk felvázolni, de a múltból tudjuk, hogy milyen neves szakosztályok voltak a Várpalotai Bányászban, a kezdetektől akár a 60-70-es évekig, és a 80-as, 90-es években ezek hogy haltak el sajnos. Tehát itt nagyon jelentős volt a bicikli, a kart, a focin és a kézilabdán és a labdasportokon túl a pingpong. Jelentős szakágok voltak még, és a küzdősportokban is ökölvívás, amiket szeretnénk ma egy kicsit feleleveníteni, ha más nem bemutató és emlék formájában. Campanari Talabér Márta Várpalota polgármestere kiemelte, a bányászat rengeteg értéket adott a városnak, amelyért az utódok csak hálásak lehetnek. Ilyen a megnyitón fellépő kórus és fúvózenekar, és természetesen a megannyi sikert magáénak tudó sportkör is. A városvezető hangsúlyozta, a sport kiemelkedő fontosságú az önkormányzat számára. Lehetőségeihez mérten a város a jövőben is minden támogatást megad a bányás sportkörnek, a sikeres működéshez. Van már ételértékünk, épített emlékértékünk, most pedig egy nagy múltú sportegyesületet választott értéknek az értéktárbizottság, és én azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó dolog, illetve az egész mai nap úgy tűnik, hogy a sport igazi ünnepe, hiszen rengetegen vannak itt a régmúlt nagy alakjai, akik még köztünk vannak, szinte mindenki itt van, és ezt nagyon jól látni. Itt vannak a jelen képviselői, és hát nagyon sok gyermek, ami pedig azt mutatja, hogy van utánpótlás. Úgyhogy múlt, jelen és jövő van egyben a mai értéktárnapon. Én remélem, hogy ez egy új lendületet is ad a sportnak, és benne a Várpalotai Bányásznak Várpalotán.
Azt szeretném, hogy az elkövetkezendő hónapok, évek és évtizedek úgy teljenek el a várpoltai bányásznál, hogy egy újabb jubileumi rendezvényen az akkor ünneplők legalább annyira büszkék legyenek ránk, amennyire mi büszkék vagyunk az elmúlt 90 évre. Ez közös felelősségünk, tisztelet és köszönet az Egyesület alapítóinak, az elődöknek. Hangsúlyozta a megnyitón Szoboszlai István, majd átvette azt az emlékplakettet, amely azt szimbolizálja, hogy a Várpoltai Sportegyesületet mostantól helyi értékként tartja nyilván a Települési Értéktárbizottság. A délutánt a VBSK 3,5 évtizede működő karate szakosztálya a Phoenix Dojo bemutatója indította. A csoportot Sihán Schwarz Robert öddanos mester vezeti, és mellette több feketeöves mester is dolgozik, többek között Szenszei Vancsek Ferenc, Kincses Judit és Vancsek Andrea. A csapat rengeteg hazai és nemzetközi helyezést tudhat magáénak. Jelenleg Lucki Zsolt, Körmendi Adrián és Vancsek Dávid is tagja a karate válogatottnak. A magyarországi karateklubok rangsorában jelenleg a 9. helyen áll a Phoenix Dojo. A szakosztály vezetője szerint a karate igen sokoldalú és életkortól független. A versenyzés mellett a klub a tömegsportot is szem előtt tartja. A tagok nagy részét azok a karatékák teszik ki, akik nem a versenyzés, hanem a karate által nyújtott mozgás, szellemi és fizikai fejlődés miatt választották ezt a fajta sporttevékenységet. A bemutatón alap és magasabb szintű technikákat, küzdőgyakorlatokat, önvédelmi fogásokat, valamint katákat, azaz formagyakorlatokat láthattak az érdeklődők. A sokszínű produkció leglátványosabb része a cseréptörés volt. A karate bemutatóval egy időben a rendőrség által szervezett kerékpár ügyességi versenyen vehettek részt a gyerekek a sportcsarnok mellett. A rend őrei az ügyességi pálya összeállításánál több szempontot is figyelembe vettek. Igyekeztünk a pályaelemeket úgy elkészíteni, hogy valamennyi korosztály meg tudja ezt oldani, de természetesen azért raktunk bele csalafintaságokat, nehezítéseket, hogy azért legyenek kis kihívás itt a versenyszellem is kialakulhasson. Az ügyességi versenyt követően Pap Róbert szervezésében Bakony kútira indult kerékpártúra a sportcsarnok parkolójából. A VBSK asztali tenisz szakosztálya válogatott játékosok segítségével mutatta be a sporták szépségét a vendégeknek. Az extraligás női és az NB2-es férfi együttes kiválóságai mellett a Magyar Asztali Tenisz Szövetség jóvoltából a felnőtt és az utánpótlás válogatott tagja is asztalhoz léptek a 90 éves várpalotai bányász tiszteletére szervezett értéktárnapon. Hát ez egy fantasztikus esemény, és mondhatom, hogy nem csak Várpalotát és a megyét mozgatta meg, hanem országos szinten is visszhangot keltett, hiszen Budapestről is érkeznek sportolók, többek között válogatott pingpongozók is erre az eseményre, és hát meg kell, hogy mondjam, természetesen a szívemet melengeti minden ilyen esemény, hiszen én is a várpalotai bányászban sportoltam, nem pingpongozóként, hanem kézilabdásként, de hát ez a 90 év, ez annyi hagyományt, annyi értéket és annyi felbecsülhetetlen emléket teremtett, hogy meg érdemes és megéri erre emlékeznünk. Meghatározó része a várpalotai sportéletnek a kosárlabda. A Faller szakképző, a magániskola és a Turi gimnázium egykori és jelenlegi diákjai három csapatra osztva csaptak össze a csarnokban. Helyi középiskolák, a három középiskolának a volt diákjaiból állt össze a három csapat, és így aztán előállt egy olyan helyzet, hogy a 21-től 79 éves korosztályig mindenkit felölelt. Körmérkőzések voltak, ugye mindenki játszott két mérkőzést, és végül is a magániskola öreg diákjai győzedelmeskedtek ezen a tornán. A Termomodul VKC jelenlegi játékosai is szép számban vettek részt a megmozduláson, hiszen többen a helyi középiskolák jelenlegi tanulói vagy öreg diákjai. Ennek ellenére a meccs inkább a szórakozásról szólt, semmint a kőkemény csatározásról. Délután a labdarúgásé volt a főszerep, a VBSK, a Fradi és a Videóton öreg fiúk csapata, valamint a Parlament válogatottja mérkőzött meg egymással a bányász sporttelepen. Isten éltesse a bányászt, meg Isten éltesse a bányászokat, és jól éreztem magam, nagyon örülök, hogy el tudtam jönni. Minden ilyen rendezvény, ami a helyi közösségnek valamilyen értékét felmutatja, az egy jó hangulatú rendezvény szokott lenni, és megtiszteltetés, hogy itt lehetünk.
Kontrát Károly államtitkár, térségünk országgyűlési képviselője is ott volt a parlament válogatottjában, sőt néhány perc erejéig a Várpalotai bányász csapatában is pályára lépett. Örülök annak, hogy Várpalota országgyűlési képviselőjeként lehettem jelen mind a parlamenti válogatottban, mind pedig a Várpalotai bányász SK csapatába. Ez nekem megtisztelő volt, hogy bevettek a palotaiak a csapatukba, ha néhány percre is elképesen. És örülök, hogy velük is játszhattam. Hardi János szerint az ilyen jellegű rendezvények emelik az Egyesület ázsióját, és az érdeklődők is kedvet kapnak ahhoz, hogy kilátogassanak a mérkőzésekre. A jubileumon túl külön öröm volt a palotai focisták számára, hogy olyan nagy nevekkel találkozhattak a pályán, akik régen a példaképeik voltak, tette hozzá a VBSK labdarúgó szakosztályának vezetője. Ez egy nagy örömteli jubileum, hiszen azért nem sok egyesület mondhatja magára, hogy 90 évet megért. A körülményeink nagyon jók, a labdarúgó szakosztály része annyit tudok mondani, hogy évről évre stabilak vagyunk, tehát van jövőképünk úgymond. Sok egyesületnél ez nem mondható el, kihasználjuk a lehetőségeket, tehát azt gondolom, hogy lesz még 90 év Várpalotán. A labdarúgás után aztán a kézilabdásokra figyelt a 4. értéktárnap közönsége. A szurkolók a csarnokban a bányász legendás játékosait láthatták újra egy bemutató mérkőzésen. Forgács Ferenc 1963-tól 1985-ig a Várpalotai bányász színeiben játszott, 2012 óta pedig a VBSK utánpótlásánál edzősködik. Örömteli számára a jubileum, és hogy együtt lehetett a pályán a régi játékostársakkal. Nagyon örülök annak, hogy azért itt lehetünk, és megértük ezt a 90 évet, ez nagyon szép év. A 90. évforduló kapcsán Pór Gyula, a VBSK egykori edzője idézte fel a kézilabda szakosztály sikereit. 1963-ban veretlenül nyertük meg a megyei bajnokságot, 1974-ben veretlenül az MB2-t, majd következett az MB1. B-s bajnokság megnyerése és az NB1 bejutás. Nagyon nagy távlatokba ez, hát majdnem 50 év. A kézilabda szakosztály igazi ünnepe lenne, ha a csapat az NB2-ből feljutna az NB1B-be, tette hozzá az egykori edző. A 4. értéktárnapot a Turmix zenekar koncertje zárta. Hétfőn rengeteg érdeklődő látogatott ki a sportcsarnoknál rendezett városi majálisra. Körhinta, kirakodó vásár, céllövölde, lángos, sör, kolbász és persze kiváló hangulat várta egész nap a kikapcsolódni vágyókat. A helyi kulturális csoportok színpadi produkciói mellett az érdeklődők az esti óráktól a Bombon együttes koncertjén is részt vehettek. Tehát igen, a következő menetek elővételben meg lehet váltani a zsetonokat, fiatalok, tehát nem kell megvárni a menet elejét, a menet végét. Folyamatosan elővételben meg lehet váltani a zsetonokat. A hagyományoktól eltérően idén a Cseri Park erdő helyett a Gál Gyula városi sportcsarnok környékén rendezték meg a városi majálist. A Cseri Park erdő most építési terület jelenleg, így körülbelül egy másfél hónappal ezelőtt kellett eldöntenünk, hogy azon a helyszínen nem tudjuk megrendezni a majálist. Én azt gondolom, hogy a városi sportcsarnok az egyik legjobb választás volt. Nyilván még nekünk is új, meglátjuk a jövőben, hogy vissza tudunk-e menni a parkerdőbe. Én azt gondolom, hogy a rendezvény eddigi látogatottsága nagy, pozitív visszajelzéseket kapunk, meglátjuk, hogy mi lesz a jövőt illetően. A mindig jó hangulatú rendezvényhez kegyes volt az időjárás. A kellemes tavaszi nap folyamán több ezren látogattak el a sportcsarnokhoz. A munka ünnepén körhinta, kirakodóvásár, céllövölde, lángos, sör, kolbász és persze a kiváló hangulat várta a kikapcsolódni vágyókat. Az egésznapos programsorozat keretében a helyi kulturális csoportok produkcióit tekinthették meg az érdeklődők. A délelőtt folyamán színpadra lépett a Crystal Fitness Sportegyesület, a Flashdance, a Kid Rock'n'Roll Ese, a VBSK Phoenix Dojo karate szakosztálya, majd délután a Palota Pool, a Four Quality, a Foot Nose Dance Company, a Dance Action és a Vision Hip Hop mutatta meg magát a rendezvényen.
in a mix like that. And I know you like it when it's just like that. That call the girlies just love my swag. From my kicks to the way I fix my hat. I'm back, fresh like some new days. Brody got next, NBA 2K. I'm too paid, shaded with some ladies. Ripping my city, what's LA, baby? Színpadi programok zárásaként 17 órától a Kultúr Együttes adott koncertet a Városi Majálison. Teltház előtt zajlott az 56. Ney Dávid kórus hangverseny a Jószerencsét Művelődési Központban múlt szerdán. A város 1961 óta állít emléket a rangos eseménnyel a várpalotai születésű, Európa-szerte ismert operaénekesnek, mondta el Campanári Talabér Márta polgármester a rendezvényt köszöntő beszédében. Az idei hangversenyen 12 kórus állt színpadra. Ney Dávid 1842-ben született Várpalotán. Híres volt nagy terjedelmű, érzékeny baritonjáról, meggyőző színpadi játékáról és művész kultúrájáról. Szinte bármilyen hangjához illő szerepkörben otthonosan mozgott. A város 1961 óta állít emléket a rangos eseménnyel az Európa szerte ismert operaénekesnek. A Ney Dávid hangverseny a város egyik legrégebbi élő kulturális értéke, hiszen 1961 óta kerül megrendezése minden esztendő áprilisának végén, így állítva emléket a város híres szülöttének, aki Európa szerte, de különösen a német nyelvterületen vált híres operaénekessé. Az elmúlt 56 évben több ezer gyermek és fiatal fordult meg és énekelt a Ney Dávid hangversenyen, hirdetve a zene szeretetét. Aki zenével indul az életbe, bearanyozza minden későbbi tevékenységét, az életnek olyan kincsét kapja ezzel, amely átsegít sok bajon. A zene tápláló, vigasztaló elixír, és az élet szépségét, és ami benne érték, azt mind meghatványozza, mondta Kodály Zoltán. A nívós eseménye Ney Dávid életét és munkásságát a Rákóczi telepi tagiskola tanulói elevenítették fel. Ezt követően a zenéjé volt a főszerep a művelődési központban. Az 56. Ney Dávid kórus hangversenyen 12 helyi, illetve környékbeli kórus állt színpadra. Velünk forog ez a föld, de velem mégis reggel áll. Ébredj már! Yeah.
hangversenyt ezúttal is közös éneklés zárta. Józsa Eleonóra zongora kíséretével a résztvevő kórusok előadásában a Gerencséri utca című népdal csendült fel a Művelődési Központ színház termében. Újabb bemutatkozási lehetőséget biztosított a Túri György Gimnázium a tehetséges diákjainak múlt pénteken a Túri Várban. Az intézmény évek óta megrendezi a Túri Gálát, ahol a tanulók a legkülönbözőbb produkciókkal lépnek évről évre a közönség elé. A Túri Napok nyitánya évek óta a rajztagozatosok kiállításának megnyitója, a záró mozzanat pedig a Gála műsor, ahol a többi művészeti ágban tehetséges fiatal kap bemutatkozási lehetőséget. A nívós eseményen zenés, táncos, énekes és színi produkciókkal szórakoztatták a megjelenteket a tanulók. Az intézmény vezetősége fontosnak tartja a kiemelkedő képességű gyerekek kibontakoztatását. Egyrészt azért tartjuk fontosnak, hogy a tehetséges tanulóink megmutathassák önmagukat, kilépjenek egy kicsit az iskola falain kívülre, és szülőknek, pedagógusoknak, illetve a környékben érdeklődőknek megmutathassák tehetségüket. Azt hiszem, hogy minden iskolában vannak tehetségek, mindenki egy tehetség. A kérdés mindig az, hogy ezt a tehetséget ezt észrevesszük-e, kibontakoztatjuk-e, hagyjuk a teret a diáknak, hogy megmutassák önmagát. Mi szeretnénk, ha ez így lenne. Fenyvesi Zoltán köszöntőjében a magyar származású Robert Capa gondolatait idézte. Nem elég tehetségesnek lenni, magyarnak is lenni kell. Azt hiszem, abban a szituációban, Hollywoodban, amikor ő ezt mondta, második világháború után az különösen érdekes volt, de azt gondolom, hogy a mi diákjaink nagyon szerencsések, mert mi mind a mellett, hogy magyarok, mind a mellett mi tehetségesek is. A nagymúltú Túri Gálát Campanári Talabér Márta a polgármester is köszöntötte, aki maga is az intézmény egykori tanulója volt. Beszédében felelevenítette a diák éveket, majd a gimnázium életét nagyban befolyásoló pályázatról szólt. A Túri Napokból az elmúlt években mindig volt valami egy is avató ünnepségnek, igyekeztünk valamit hozzátenni a város részéről a gimnáziumnak a megújulásához. Az idei esztendőben ez elmaradt, de azért azt elárulhatom, hogy tételnek nem voltunk, még úgyhogy nem is avattunk, mert most valami egészen nagy dologra készülünk. A mai napon be is nyújtottuk azt a pályázatot, ami egy 700 milliós új csarnoknak a megépítését jelenti a Túri Gimnáziumnál. A Túri Napok szerves része a diáknap, melyet az idei szeszélyes időjárás miatt a tanév utolsó tanítási napján tartanak majd meg. Az idén azt kérték, hogy legyen egy főzőverseny, hiszen az iskola udvara lehetőséget biztosít erre, és már korábban is tartottuk, és nagyon-nagyon színvonalas volt. A Túri Gálán 20 produkciót láthatott a közönség.
Harmadik alkalommal rendezett állásbőrzét a Veszprém megyei kormányhivatala Túri várban múlt kedden. A rendezvényt megnyitó köszöntőjében dr. Vajda Viktória főigazgató hangsúlyozta. Az elmúlt években szerkezetváltás következett be a foglalkoztatás politikában, melynek köszönhetően folyamatosan csökken a regisztrált álláskeresők száma a megyében. Az állásbőrze azonban kiváló lehetőséget kínál mindazoknak, akik váltani szeretnének, vagy éppen pályakezdők, emelte ki a főigazgató. Az eseményen 19 munkáltató kínált álláslehetőséget az érdeklődők számára. A Veszprém megyei kormányhivatal harmadik alkalommal megrendezett állásbőrzéjével egy találkozási pontot kívánt biztosítani az álláskeresőknek és azoknak a munkáltatóknak, akik munkalehetőségeket kínálnak. Az esemény megnyitóján dr. Vajda Viktória főigazgató hangsúlyozta, az elmúlt években a foglalkoztatás politikában szerkezetváltás következett be. Úgy a megyében, mint a járásban a foglalkoztatási adatok azok nagyon kedvezőek. Évről évre csökkenő tendenciát mutat a regisztrált álláskeresők száma, és az országos átlagnál is jobb az álláskeresőknek a helyzete a megyében is, és a járásban is. Kampanári Talabér Márta, a polgármester, szintén jelentős csökkenést lát a városban regisztrált álláskeresők számában. Évről évre kevesebb a regisztrált munkanélküli várpalotán is. Ezt egyébként lehet tapasztalni, hiszen a munkáltatókkal, hogyha találkozunk, akkor többször jelzik, hogy problémáik vannak, hogy nem találnak már munkavállalókat. Várpalotán azért még mindig van munkanélküli, akire lehetőségek várnak. Én azt remélem, hogy valóban az állásbőrze be tudja tölteni a funkcióját, és aki szeretne, az el is tud helyezkedni. Vannak olyan munkák, amelyek szakképzettséget igényelnek, de az itt is látszik, hogy vannak olyan munkák, ahol az általános iskolai végzettséggel is el lehet helyezkedni, úgyhogy alapvetően most már csak a munkát keresők szándékán múlik, hogy el tudnak-e, vagy elkívánnak-e helyezkedni. Azt gondolom, hogy mindenkinek az az érdeke, hogy minél többen aktívan dolgozzanak, és ne a közmunkára, illetve ne a segélyezésre hagyatkozzanak. Az állásbőrze kiváló lehetőséget kínált mindazoknak, akik váltani szeretnének, vagy éppen pályakezdők. A harmadik alkalommal megtartott állásbőrzén ezúttal várpalotai, veszprémi, székesfehérvári és balatonfüredi munkáltatók jelentek meg, és mintegy 800 munkakörbe kerestek munkavállalókat. Ezek a leginkább a feldolgozóiparhoz kapcsolódnak, azonban az építésügy területén, a logisztika területén, vagy akár az egészségügyi végzettségűek is találhatnak számukra megfelelő munkalehetőséget, illetőleg el kell mondanom, hogy az Országos Rendőrfőkapitányság készenléti szolgálata a határvadászokat, illetőleg a Magyar Honvédség is toboroz katonákat a soraiba, úgyhogy azt gondolom, hogy aki ma Magyarországon dolgozni kíván, az ezt megteheti, és ennek az állásbőrzének is az a célja, hogy ösztönözzük a még állástalan munkát keresőket arra, hogy elhelyezkedjenek. Az állásbőrzének az is célja volt, hogy segítséget nyújtsanak a fiataloknak a munka vagy éppen a tanulás világába való belépéshez. Nyílt napot tartott a Városszépítés Védőegyesület. A vendég ezúttal Mezei László főépítész volt, aki az éppen aktuális fejlesztésekről számolt be a hallgatóságnak. A tájékoztatón Várpalota főépítésze a város rövidebb és hosszabb távú projektjeiről beszélt. A beszámolón ezúttal a városközpontot érintő fejlesztések kerültek terítékre. A város együtt működik a helyi szervezetekkel. A projektben elsősorban zöld területi rendezést lehet majd megvalósítani, melynek köszönhetően a vár körüli zöld és közterületek megújulnak. Egy része korunknak megfelelő burkolatot kap, másik része pedig alkalmas lesz a szabadidős tevékenységekhez. Ehhez nagyon jó adottságokkal rendelkezik a terület. Az önkormányzat a tervek megvalósításában és a döntéshozatalban is számít a városlakók véleményére. A közösség döntési kompetenciája is erősödik a pályázatok megvalósítása során, mondja Mezei László főépítész. Alapjában 2008-2009 óta készülünk arra, hogy a 8-as útnak az elkerülője az komoly változást hoz. Egyes települések félnek attól, hogy egy elkerülő utat megépítenek, akkor az milyen hatásokkal jár. Csort kell megnézni például, de hát Várpalota nem ugyanaz a kategória. Bízunk benne, hogy azzal, hogy a közúti terhelés jelentősen csökken, vissza tudjuk rendezni a várost abba az állapotába, ami a klasszikus történelmi fejlődésnek a
nyomait még mindig hordozza. Tehát kvázi az alsóvárost, meg a belvárosi részt, ezt a szétszakítottságot meg tudjuk szüntetni, és kialakul a városban egy ilyen többirányú, hálós, gyűrűs rendszer. Ezek a fejlesztések, amik többnyire értékvédő fejlesztések is egyben, tehát arról szól, hogy megpróbáljuk az örökségnek a meglévő nyomait még visszahozni, és azokat kidomborítva végezni a fejlesztéseket. Ami hangsúlyos ebbe, az elsődlegesen valóban a városközpont, tehát a várnak és a környékének a rendezése. A városközpont, mint történelmi mag, egyfelől egy jelentős kulturális érték, másfelől a közlekedés szerkezet átalakításával egy élhetőbb, egybefüggő, funkcióját jól ellátó belvárosi közteret lehet kialakítani. Fogalmazott a pályázati lehetőségek kapcsán Petrovics László, a Városszépítő és Védő Egyesület elnöke. Számunkra az a feladat, hogy minél szebbé tegyük, legalábbis ha hozzátehetünk ötletekkel, javaslatokkal, de azt hiszem az építészek és a tervezők ennél sokkal felkészültebbek, mint talán mi lehetünk, de nekünk népszerűsítenünk kell mindezeket, hisz ez a városhoz való kötődést, a közösségi tudatot, egyáltalán mindazt erősíti, ami a város érdekében, az itt lakók érdekében történhet. A közeljövőben fogják kihirdetni a területfejlesztési operatív program sikeres pályázatait. Ezt követően már nem csak tervekről, hanem a tényleges beruházásokról is lehet majd beszélni. Hangzott el a nyílt napon. A Tánc Világnapja alkalmából adott gála műsort a Képesség és Tehetségfejlesztő Magániskola csütörtökön a Jószerencsét Művelődési Központban. A teltházas rendezvényen a tanintézmény diákjai, valamint a művészeti tagozat csoportjai léptek színpadra. Az esemény jótékony célt is szolgált, egy család megsegítésére gyűjtött az iskola. A múlt megkérdezése nélkül nincs igazi válasz a jelen kérdéseire, és nem tudjuk, hogy hol tartunk. Különösen igaz ez a művészetekre, emelte ki ünnepi köszöntőjében Szili Gabriella. Ebből a gondolatból kiindulva választ egyre több művészeti ág világnapot magának, tette hozzá a Képesség és Tehetségfejlesztő Magániskola művészeti tagozatának vezetője. A teltházas közönséget Deák Istvánné a tanintézmény igazgatója is köszöntötte. Iskolákban már hagyomány, hogy a Tánc Világnapja alkalmából az iskola művészeti csoportjai, illetve osztályai bemutatkoznak, megmutatják, hogy ebben a tanévben mit tanultak, mit szeretnek, miben ügyesek, miben tehetségesek. A Tánc Világnapja alkalmából életre hívott gálaműsoron a Képesség és Tehetségfejlesztő Magániskola diákjai, valamint a művészeti tagozat csoportjai léptek színpadra. A művészeti iskola szinte összes táncos tanulója szerepel, mindenféle műfajból, a néptánc, modern tánc, társastánc, balett produkciók lesznek, úgyhogy nagyon változatos lesz a műsor. Az esemény a tánc előtti tisztelgés mellett jótékony célt is szolgált. Még a télen leégett a kerepesi családnak a háza, és nagyon sok kisgyerek van a családban, elég nehéz körülmények között élnek. Iskolások, óvodások, tehát picikék ők, és azt gondolta a iskolánk vezetése, meg az iskola dolgozói, hogy megpróbálunk valamilyen anyagi segítséget az ő számukra gyűjteni. A Tánc Világnapját 1982 óta ünnepeljük minden évben. Április 29-én Jean-Georges Nover, francia táncos és balettművész születésnapján.
A Magyar Honvédség Bakony Harckiképző Központ tartott szerdán nyílt napot a Várpalotai Kossuth laktanyában. Az eseményen részt vett a Veszprémi Toborzó és Érdekvédelmi Központ is. A katonai pálya iránt elsősorban a középiskolás fiatalok érdeklődtek, de sok helyi lakos is ellátogatott a laktanyába. A rendezvényen érdekes programok és bemutatók várták az érdeklődőket. A katonai pálya iránt elsősorban a középiskolás fiatalok érdeklődtek a nyílt napon, de sokan érkeztek helybéli lakosok is. Az sem ritka, hogy 60 év felett tudakozódnak a hivatás iránt. A Magyar Honvédség vonzó lehetőség, hiszen stabil egzisztenciát biztosít tagjai számára. Aki a 18. életévét betölti, én azt gondolom, az bárki jelentkezett katonának, mindenkori nyugdíjkorhatár vonatkozik ránk is. Ha egészségügyileg megfelel az illető személy, akkor azt gondolom, hogy találni fog nálunk feladatot is, és olyan beosztást, ami az elképzelésének megfelelő. Sós Gyula parancsnok elmondta, a fiataloknak Veszprém megyében rendszeresen szerveznek táborokat, így minél korábban megtapasztalhatják, milyen a katonai élet, a honvédségen belül milyen feladatok és lehetőségek várnak rájuk. Ennek az a célja, hogy az ellenséges harckocsikat vagy harcjárműveket semmisítsük meg vele. A bemutatók alkalmával az érdeklődők részletes elméleti és gyakorlati tájékoztatást kaptak az adott katonai szakterületről. Igazából a szakmát azért választottam, mert nevelőapám is ebben a szakmában dolgozott, most jelenleg a nullpontbázison biztonsági őr, és nagyon magával ragadott egyébként ez az irány. A terveim, hogy a közszolgálati egyetemre megyek, és mint lövész jövök ki. Azok a fiatalok, akik a katonai pályát választják, a legjobb helyen vannak ahhoz, hogy képezzék, fejlesszék magukat. A Magyar Honvédség minden támogatást megad a továbbképzéshez. Napjainkban már a nők számára is vonzónak számít a katonai hivatás. Több mindent kipróbáltam már. Igazániból nagyon jó. Pepkeszin az aprótképző keretében is a vizsga előtt van ilyen lövés, akkor légpuskával lövünk. Nagyon szeretem. A nyílt napon nem csak a járművekbe lehetett beülni, lehetőség volt kézbe venni a különböző fegyvereket, valamint tank és repülőgép szimulátorokat is kipróbálhattak az érdeklődők. A honvédség keretein belül rengeteg lehetőség van, szinte minden területen szükség van a szakemberekre. A foglalkoztatási osztályon szoktam azt mondani, hogy a Magyar Honvédség olyan, mint a társadalom, csak kicsiben. Tehát nálunk is megtalálhat ugyanaz az informatikus, a pénzügyes, a szemügyes, a logisztikus, pont azok, akik kiszolgálják azokat az embereket, akik úgymond részt vesznek a különböző katonai feladatokban, gyakorlatokban, bárhol. Tehát nem tudnék olyat mondani, azt mondom, hogy na már pedig ilyen végzettséggel nálunk nem fog elhelyezkedni, mert pont azért, mert azt gondolom, hogy lehet, hogy kevesebb beosztás van mondjuk nálunk, aki azt mondja, hogy informatikus, vagy kevesebb olyan beosztás van, aki azt mondja, hogy orvos, de nálunk ugyanúgy szükség van ilyen jellegű beosztásokra is. Az egésznapos eseményre a várpalotai iskolákon kívül többek között Papkesziről, Ősiből, Balatonkeneséről és Balatonfűzfőről érkeztek diákok. Többségük már jó ideje kacérkodik a gondolattal, hogy katonai pályára lép. Filozófiai gondolatok röviden. Kanyár Erika, Jel az univerzumban című legújabb verses kötetét mutatták be múlt pénteken a Klódi Gyula Városi Könyvtárban. A most megjelent illusztrációkkal színesített kötet formabontó az eddigiekhez képest. A költő ezúttal a néhány soros haiku verseket egy-egy témaköré csoportosította. Kanyár Erika pedagógus, emellett hódolt szenvedélyének. Verseket és novellákat ír hosszú ideje. Legismertebb kötete a Schwab Golgota dokumentumregény, mely 1998-ban jelent meg. Első verses kötetével 2013-ban Smaragd énekek címmel mutatkozott be. Az elmúlt évtizedekben, antológiákban és folyóiratokban jelentek meg novellái és költeményei. Száguldó élet órája jelent rabol. Teremtsd a jövőt! Legújabb kötete a Jel az univerzumban haiku verseket tartalmaz. A rövid költeményeket Kallai Sándor festőművész grafikái illusztrálják, teljes mértékben harmonizálva azok jelentéstartalmával.
Valójában érdemes minden egyes haikun elgondolkodni, hiszen ez a cél. Én próbáltam egy-egy témaköré csoportosítani a gondolataimat, a haikukat, ezért azt a alcímet adtam, azon kívül, hogy jel az univerzumban, hogy haiku variációk egy témára. A kötet címe jelképes erővel sugallja a személyiség igényeit, s nyomot hagy a jövendő embernek, mutatta be a művész legújabb könyvét, Éltető Erzsébet. A miniatűr költemények az egyéni létezés, a személyiség univerzumának gazdagságát épp úgy tükrözik, mint a létezés tragikumának végső filozófiai kérdéseinek az értelmezését. A költőnőt Károly Ibolya faggatta most megjelent verseiről, azok keletkezéséről és költészetének hitvallásáról. A filozófiai értelme van, hogy tovább gondolásra készteti az embert, tehát a gondolatisága ragadott meg elsősorban, és ahogy már említettem, én is, ahogy a sok magyar haiku szerző, eléggé szabadon, főként formaként kezeltem a haikut. És olyan életbölcsességeket fogalmaztam meg benne, amely minden emberhez eljut, tehát aki nem nagyon szereti a, vagy érti a költészetet, az is bele tud gondolni, érezni. A haiku egy japán eredetű versforma, mely meghatározott rendszerű szótagokból áll, és jelenleg nagyon divatos a magyar irodalomban. A haikunak több évszázados hagyományai vannak a felkelő nap országában. A verseknek a formai szerkezet mellett kötött tartalmi követelményei is vannak. Japánban jelenleg az első két sor egy adott témáról, vagy akár természeti képről ad filozófiai következtetést. Kopognak tizedek kegyetlenül, gyermekmosoly, gyermekhalál, kong lélekharang, nem szűnő időtlen fájdalom, örök csak az elmúlás. Janás Zsuzsa a Bartos Sándor általános iskola pedagógusának két tanítványa, Sier Patrik és Picil Krisztofer is elszavalt egy-egy verset. Csillagfényes éjszakákban, holdfény, saján, huszájon. Tetőtől talpig. Csupa jó leszek. A költemények tolmácsolásában közreműködött Tóth Göndöcs Ildikó és Böjte Márton. Az eseményt támogatta a Turivár Nonprofit Kft., a Krúdi Gyula Városi Könyvtár és a Várpalotai Város Szépítő és Védő Egyesület. Időtlen idők óta delejes fénytörésben, komor zajsziget, a fekete kárpit hasad, foszlik az álomvilág, lopja az álmodót a nap, az ébredő sorvad, felejt, s a robotos napok sora nem változik soha, soha. A 2017-es nemzeti konzultáció kapcsán tartott sajtótájékoztatót csütörtökön a polgármesteri hivatalban dr. Kontrát Károly, a Belügyminisztérium parlamenti államtitkára, a térség országgyűlési képviselője és Campanári Talabér Márta várpalota polgármestere. Az Állítsuk meg Brüsszelt kérdőív 6 felvetést tartalmaz, melyben a lakosság véleményére számítanak. A kormány szerint az Európai Unió több olyan tervvel állt elő, amelyek veszélyeztetik Magyarország függetlenségét és biztonságát. A visszaküldött kérdőívek száma eddig 500 ezer körül van, tájékoztatta a sajtóképviselőit dr. Kontrát Károly. Hozzátette, fontosnak tartja, hogy a polgárok is véleményt nyilvánítsanak az ország sorsát érintő kérdésekben. Arra kérek mindenkit, a választókerületben Várpalotától Balaton szepezdik, hogy mindenki töltse ki és mondja el a véleményét a kitöltéssel erről a nemzeti konzultációs kérdőívben feltett kérdésekről, hiszen ez erőt adhat Magyarországnak, Magyarország kormányának ahhoz, hogy Brüsszellel szemben meg tudjuk védeni a magyar érdekeket. Ennek az kérdőívnek a kitöltése és visszaküldése, ami nem csak írott és levél formájában valósítható meg, hanem az interneten is nagy mértékben segít abban, hogy erőt tudjunk felmutatni, és az érdekeinket, hazánk és benne Várpalota érdekeit érvényesíteni tudjuk Brüsszellel szemben.
Bognárné Móroc Viktória kapott bizalmat további 5 évre az összevont óvoda és bölcsőde vezetésére, de Pócsik József és Kunc Anna Mária intézményvezetői kinevezését is támogatja a képviselőtestület. Egyebek mellett erről is döntöttek a városatyák az áprilisi rendes havi ülésen. A képviselők elfogadták azt a határozatot is, mely szerint május 1-től a házasságkötő terem, a Turi Vár és a Nagy Gyula galérián kívül jegyzői engedéllyel egyéb más szintereket is választhatnak a párok a házasságkötésük helyszínéül. A tanácskozás összefoglalója következik. Bognárné Móroc Viktóriát bízta meg 5 esztendőre a várpalotai összevont óvoda és bölcsőde vezetői feladatával a képviselőtestület. Egyhangulag döntöttek erről a városatyák az április havi rendesülésen. A pályázat kiírásra került, ő volt az egyedüli pályázó. A nevelőtestület, illetve az alkalmazotti közösség is nagy arányban támogatta, és képviselőtestület számára is úgy tűnik, hogy egyértelmű volt, hiszen minden jelenlévő képviselő a szavazatát adta rá. Az elmúlt időszak az már mutatta, hogy egyébként erre feladatra alkalmas, úgyhogy jó munkát kívánunk neki. A képviselők ezen az ülésen véleményezték a Bartos Sándor óvoda, általános iskola és egymi, illetve a Várkerti általános iskola intézményvezetői posztjaira benyújtott pályázatokat is. A testület a támogatásáról biztosította a jelenlegi igazgatókat. Mind a két esetben támogattuk a jelölteket. Pócsik József igazgató urat, aki gyakorlatilag az egész életét, aktív életét itt töltötte az iskolában, és köztiszteletben áll, mint intézményvezető, és úgyis, mint közkedvelt, közéleti ember a városban, úgyhogy nem is volt kérdés a számunkra, és azt gondolom, hogy hasonlót lehet elmondani Kunc Anna Máriáról is, aki nagyon sokáig volt a Várkerti általános iskola, és akkor még szakiskola igazgatóhelyettese, aztán 4 esztendőn keresztül a Kliket vezette itt Várpalotán, az elmúlt 1 esztendőben pedig a igazgatói teendőket látta el a Várkerti általános iskolában, és akkor most a most kiírásra került pályázaton kívánja elnyerni ezt a feladatot újból. Én remélem, hogy mind a ketten meg is fogják kapni a megbízást, azt gondolom, hogy bizonyítottak, és nagyon jól vezetik az intézményüket. Hosszas vita után elfogadták a képviselők azt a rendeletet, amely a város közterületein való életvitelszerű tartózkodást szabályozza. A lépéssel az önkormányzat, a közrend, a közbiztonság, a közegészség és a kulturális értékek védelmében szeretné megóvni a város frekventált helyeit és köztemetőit, valamint azokat a területeket, ahol gyermekek tartózkodnak. A rendelet előzetes tárgyalásánál a DK képviselője a Humán Erőforrás Bizottság ülésen is jelezte, hogy szerinte féloldalas a határozat. Deák Istvánné biztos abban, hogy a most elfogadott rendelkezés a későbbiekben újra a testület elé fog kerülni. Az életvitelszerűen a különböző közterületeken tartózkodók helyzetét valamilyen szinten meg kell oldani, de ez nem az a megoldás, hogy bizonyos helyekről kitiltjuk, csak emellé olyan megoldásokat is kell keresni, amely nem fogja azt a következményt magával hozni, hogy ezek a személyek ezután ezekben a kijelölt helyeken ugyan nem fognak tartózkodni, de ez a probléma áttevődik a város más területeire. Kampanári Talabér Márta a vitában elmondta, az elmúlt időszakban egyre több olyan személy jelent meg a város közterületein, aki életvitelszerűen használja ezeket a helyeket. A városvezető hangsúlyozta, az önkormányzat 1 éve készült arra, hogy valamilyen módon szabályozza és megoldást találjon a várpalotai közterületek ilyen jellegű igénybevételével kapcsolatban felmerült problémákra. A padokon aludtak, többen a vár környékén ássák el a ruháikat, és ott öltöznek át, sok esetben ott végzik a dolgukat, és azt gondolom, hogy ez egy fenntarthatatlan állapot, több szempontból is. Közegészségügyileg a városlakók, akik egyébként úgymond normális módon élik az életüket, joggal várják azt el, hogy rendezett közterületeken olyan padokra tudjanak leülni, amelyek tiszták, olyan játszótereken játszhassanak a gyerekek, amelyek nem veszélyeztetik az egészségüket, és ezek az emberek sajnos nagyon sok esetben nem vesznek semmit sem figyelembe, és olyan körülményeket és állapotokat teremtenek, ami
ami zavarja a városlakókat, zavarja a hozzánk érkező turistákat, és ezt próbáltuk ezzel a rendelettel valamilyen mederbe terelni. Elhangzott az is, hogy van nappal is lehetőség a hajléktalanok számára, hogy tisztálkodjanak, hogy a szükségleteiket elvégezzék, mert hogy nappal is be tudnak menni a hajléktalan szállóra, és ott tartózkodhatnak. A probléma az, hogy ezzel általában nem kívánnak élni. Sok esetben az is probléma a hajléktalan szállón, hogy éjszaka sem veszik igénybe, mert hogy ugye ott szabályok vannak, a szabályokhoz pedig alkalmazkodni kellene. Jelesül nem lehetne alkoholt fogyasztani, ami az ő esetükben gyakorlatilag mindennapi, és ettől nem tudnak eltekinteni. Úgyhogy ez egy nagyon nehéz és összetett feladat, de mi azt gondoltuk, hogy nekünk az a legfontosabb, hogy a városnak a frekventált területeit, illetve azokat a területeket, ahol gyermekek tartózkodnak, illetve köztemető, ezeket próbáljuk ettől a helyzettől mentesíteni. Május 1-től a házasságkötő terem a Túrivár és a Nagy Gyula galérián kívül jegyzői engedéllyel egyéb más színtereket is választhatnak a párok a házasságkötésük helyszínéül. A tanácskozáson erről is szavaztak a képviselők. Változott az elmúlt években a házasság kötéseknek a módja, illetve a helyszíne, és eddig Várpalotán a rendelet ezt nem követte. És most amúgy is felülvizsgáltuk volna a rendeletet, mert jogszabály írja elő, és ha már ez így van, akkor úgy döntöttünk, hogy sokkal szabadabbra engedjük a házasságkötések helyszínét. Alapvetően a jegyző engedélye kell hozzá, hogy a helyszín az méltónak bizonyuljon, de gyakorlatilag sokkal több helyszín közül lehet most már választani a házasságot kötni kívánok. Tehát nem csak a várban, hanem egyéb más helyszíneket is lehet kérni. A városatyák a helyi általános iskolák átszervezését is véleményezték. A reorganizációt a Veszprémi Tankerületi Központ kezdeményezte, azzal a céllal, hogy az autista tanulók számára a lakóhelyükhöz a lehető legközelebbi intézményben legyen lehetőség a számukra előírt és szükséges ellátásra, illetve fejlesztésre. Deák Istvánné a döntéssel kapcsolatban azt nehezményezte, hogy az önkormányzatnak csupán véleményezési joga van az ilyen esetekben. Az a magyarázat, hogy jelenleg már a Várkerti Általános Iskola és tagintézményei, valamint a Bánaladár Iskola és annak tagintézményei állami fenntartásban vannak és állami működtetésben, attól még várpalotai gyerekek vannak ott, és itt elsősorban a sajátos nevelésű igényű gyerekekkel való foglalkozás kapcsán változott az alapítók iratuk, illetve a tevékenységi körük ez az előterjesztés révén, ami pedig én azt gondolom, hogy tartozik a képviselőtestületre. Az önkormányzati döntési jogkörének hiányát kifogásolta a Faller Jenő szakképzőiskola esetében is a Demokratikus Koalíció képviselője. Deák Istvánné az intézmény szakmai programjának módosításáról szóló előterjesztéssel kapcsolatban ennek ellenére igennel szavazott. Nem támogatta viszont a többi képviselővel egyetértésben Galambos István az Európai Bérunióra célzó polgári kezdeményezéséről a köztisztviselői illetményalap növelésével kapcsolatos felterjesztési joggyakorlásról, valamint a közkegyelmi törvény megalkotásának javaslatáról szóló három előterjesztését. A Jobbik képviselője szerint ezek olyan javaslatok, amelyek a különböző országos akciók megerősítését szolgálhatták volna, azonban a többség rendszeresen jobbikos házi feladatnak titulálja ezeket, jegyezte meg a tanácskozáson a képviselő. A Jobbik Béruniós kezdeményezése, ami hát most már az Európai Bizottság előtt van, egyetlen egy alapelv beemelését javasolja ez a kezdeményezés az Európai Unió alapelvei közé, ez pedig az egyenlő munkáért egyenlő bér elvét. Nyilván lehet arról sokat vitatkozni, hogy hogyan lehet ezt megvalósítani, milyen termelékenység, milyen gazdasági mutatók szükségesek hozzá, de az előterjesztés nem erről szólt, hanem arról, hogy támogassa az önkormányzat magát az elképzelést, magát az alapelv beemelését, és sajnos azt nem sikerült ma itt elérnünk. A másik egy közkegyelmi törvényre való megalkotásra való felterjesztés volt az országgyűlés felé. Én úgy gondolom, hogy erre azért van szükség, mert ennyi idővel gyakorlatilag a 2006-2010-es időszak után folyamatosan olyan
ítéletek születtek, ami nem a valódi felelősöket számoltatta el, hanem gyakorlatilag az akkori hazugrendszer ellen lázadókat büntette meg, ami semmiképpen nem elfogadható a mi álláspontunk szerint. Úgy gondolom, hogy ebben egyébként a kormány oldal, illetve köztünk egyetértés volt, de valamilyen oknál fogva úgy gondolták, hogy nem ide való az előterjesztés, és ezt sem támogatták. A harmadik előterjesztés az pedig gyakorlatilag a köztisztviselői illetményalap megemeléséről szólt. Elmondtam bizottságülésen annak idején a költségvetési vitájában, illetve most is, hogy nagyon jó szívvel támogatom azt, hogy itt helyben képesek voltunk 8,5%-kal emelni az itt dolgozók illetményalapját, viszont ez nem önkormányzati feladat kéne, hogy legyen, nem az önkormányzatok nyakába kellett volna cinikusan ezt a terhet varni, hanem ez egy állami feladat lenne, hiszen 2008 óta változatlan. És ezért javasoltam, hogy éljünk azzal a felterjesztéssel, hogy 20%-ban emelje az állam központilag a központi költségvetésben ezt az illetményalapot. A vitában a Demokratikus Koalíció képviselője is egyetértett a többséggel abban, hogy a Jobbik ezen javaslatait nem a várpalotai képviselőtestületnek kell megvitatni. Maga a képviselő úr is elmondta, hogy gyakorlatilag házi feladatként kapta, és országosan a Jobbik képviselői az önkormányzatoknál megpróbálják ezeket az előterjesztéseket bevinni, és ott a képviselőtestületen átvinni. Témájában pedig olyanok voltak, amelyekre elsősorban a képviselőtestületnek ráhatása nincs. Átment várpalotai parlamentbe a képviselőtestületi ülés. Így reagált a vitában Galambos István beadványaira Campanári Talabér Márta polgármester. A városvezető úgy fogalmazott, a Jobbik képviselője három olyan előterjesztést nyújtott be, amelyek alapvetően nem a képviselőtestületi ülés hatásköre kell, hogy legyen. A polgármester hangsúlyozta, a testületnek elsősorban a várpalotai ügyeket kellene megvitatnia, és nem pedig az országos politikába ilyen módon belefolyni. A bérunió ügyét hozta fel a képviselő úr, felterjesztési jogot a köztisztviselők bérezése tekintetében, illetve a közkegyelmi törvény volt az ő témája. Egyiket sem támogatta a képviselőtestület. A kettőt ezek közül egyértelműen azért, mert hogy semmilyen tekintetben nem kompetenciája egy városi képviselőtestületnek sem a közkegyelmi törvénnyel való foglalatosság, sem a bérunióval való foglalatosság, és most innen tartalmi részében nem is szeretnék belemenni, hogy mennyire voltak ezek az anyagok előkészítve, meg mennyire megvalósíthatóak. Azt gondolom, hogy nem itt van a helyük, és szerencsés lenne a jövőben, ha ezektől tartózkodni lehetne. A harmadik napirend az a felterjesztési jog a köztisztviselői bérekkel kapcsolatosan, e tekintetben pedig Várpalota megtette a magáét, tehát mi Várpalotán a köztisztviselők javadalmazását megoldottuk. Azt gondolom, hogy a Jobbik akkor tudna leginkább segíteni a tekintetben, hogyha nem csak beszélne és PR tevékenységet folytatna, hanem amikor lehetősége van rá, akkor például megszavazná azt, mert hogy Galambos István képviselő úr például nem szavazta meg Várpalotán a köztisztviselőknek a béremelését, mert hogy nem szavazta meg a költségvetést. Tehát amikor a költségvetésről döntünk, akkor komplexen döntünk nagyon sok mindenről a várossal kapcsolatosan. Döntünk például erről, döntünk különböző fejlesztésekről. Ilyen tekintetben, hogyha egy képviselő nem szavazza meg a város költségvetését, akkor nyugodtan mondhatjuk, hogy azokat a fejlesztéseket sem szavazza meg, amelyek egyébként az adott esztendőben megvalósulnak a városban. És mindegy, hogy egyébként mit talál ki nyilatkozat gyanánt, mire fogva, hogy ezt nem teszi meg, ezek alapvetően álságos indokok. Nagyon egyszerűen lehet mérni, hogy mi az, amit támogat valaki, és mi az, amit nem. Sajnálom, hogy idehoz egy ilyen anyagot, miközben ő maga a saját szavazatával várpalotai munkavállalók esetében nem adta a voksát. Az április havi rendesülésen a képviselők szavaztak különböző pályázatokon való részvételről, illetve vita nélkül döntöttek a város parkolási rendjére vonatkozó rendelet első olvasatáról is. Erre azért volt szükség, mert a jelenlegi határozat nem tartalmaz rendelkezést a zöld területekre való ráhajtás, illetve az ott parkolás szankcionálásáról. Galambos István javaslatára a tiltás alól kikerült a fával borított terület, illetve a szövegezés módosítása után zöld területnek minősülnek az önkormányzat által kertészeti művelés alá bevont területek.
a rendelet jogerőre emelkedése után szabálysértés esetén 5000-től 50 000 forintig terjedő helyszíni bírságot szabhatnak ki a közterület felügyelők.